Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az X-nél, mit lehet róla tudni, mi van vele, hogy van ő, mi történik éppen az életében, a gondolataiban, és mielőtt hozzákezdenék, emlékeztetek el benneteket, hogy tegnap mondtam azt, hogy olyan élő találkozót szervezünk, vagy rendezek, ahol személyesen tudunk beszélgetni, és rendszeres lenne ezek a találkozók is. Mindig hoznék valami olyat, aminek az lenne a fő célja, hogy a női energiába visszakerülni, hogyan lehet, és az első téma is ez, hogy a női erő, mi az a női erő, és mitől nő a nő tulajdonképpen, és hogy hogyan lehet. Erről mutatok technikákat, és megbeszéljük egyébként, kit milyen dolgok gátolnak, úgyhogy ilyet tervezek, és a leírásban megtaláljátok azt a linket, ahol lehet regisztrálni, illetve bővebben elolvashatjátok, hogy milyen, tehát nagyjából mi az ütemterv, az egy ilyen tájékoztató jellegű, és attól persze el fogunk csúszni, de hát valamihez mégiscsak kell tartani magunkat. Na, úgyhogy ennyi volt a bevezető, és hozzákezdünk akkor az X-hez, hogy mi újság ezzel az X-szel, mit tudhatunk meg róla. Mit tudhatunk meg erről az X-ről? Mit tudhatunk meg róla? Mi van vele? Magányos. Nagyon befelé forduló, és nagyon lelkis, mondjuk így. Nagyon befelé a lelkébe figyel, ott próbálja megtalálni azt, hogy mi az, amire ő valójában vágyik, ehhez neki mit kellene hátrahagyni, és talán még azt is, hogy mi az, amit eddig eltitkolt saját maga elől. Tehát lehet, hogy így önálló is előfordult olyan, hogy nem mert szembenézni azzal, hogy ő abban a szituációban, munkahelyen, bárhol, kinél mi, ott ő nem érzi jól magát, és ő azon változtatna. De ezzel nem mert szembenézni, mert valami ebben megakadályoztana. Megnézzük, hogy mi az az ellenség, mi az, ami őt a saját fejében megakadályozta. Lehetséges, hogy volt egy olyan kép a fejében, hogy milyennek kell lennie az életének. Volt egy ilyen fiatal korában az ember csinál ilyet, hogy elhatározza, hogy na hát akkor nekem milyen házam, milyen családom lesz, így fogom élni az életet, és bizony ezt úgy el tudjuk képzelni, hogy olyan nagyon bele tudjuk élni magunkat, inkább így mondom, és aztán, ha nem jön be, akkor meg utána erről nagyon nehezen teszünk le. Mert hogy mindig reménykedünk, hogy majd csak jobb lesz. A legtöbb ilyen 20-30 éve tartó se nélkület kapcsolatokat ilyen majd csak jobb lesz energiák tartják életben, és ezek okozzák a legnagyobb szenvedést a léleknek, ugyanis ilyen esetben szinte mindig, kivétel nélkül az lenne a feladat, hogy megtanuljon egyik vagy másik újjuk dönteni. Hát ez mindig másra van osztva a szerep, hogy melyikőjüknek kell dönteni, de ez biztos, hogy ez a feladatot. Na, nézzük az özvegy férfit, hogy mi az, ami olyan, minthogyha ő azon sopánkodna, illetve attól félne, hogy újra és újra elszalasztja a szerencséjét, hiába jönnek lehetőségek, ő mindig valahogy rosszul dönt. Ezt simán tudjuk ilyenkor csinálni, hogyha egy ilyen képhez ragaszkodunk, ami nekünk nincs megírva. És ezt nagyon-nagyon nem hiszik el az emberek, vagy nagyon azt hiszik, hogy így minden szabad akarat, meg szabadság, meg ilyen nagy hülyeség, de nem. Az egész életünk az annyira
meg van előre szerkesztve, hogy mit kell megtapasztalnunk, azon belül van némi szabadságunk, de az mind megvan, hogy mit kell megtapasztalni, és mindennek megvan az oka, bár a legnagyobb dolog az, hogy nem tudjuk, hogy mi az oka, és ez a legnagyobb tanítás arra, hogy legyen bennünk alázat, vagy megtanuljuk az alázatot, hogy mi nem tudjuk, igenis nem tudjuk teljes mértékig irányítani az életünket, vagy egyáltalán. Na most itt nézzük a tolvajt még, hogy mi az, amit hátra kellene hagynia. Hát a szívének kedves személlyel való találkozást, az iránta érzett mély vágyat, és azokat az érzéseket, ami benne van, ezért. Mert ő valamit valaha elgondolt, és annak mentén éli az életét, mert most is úgy gondolja, hogy ez megakadályozza őt abban, hogy igazából a belső hangjára hallgasson, megakadályozza abban, hogy ő a reményei, a vágyai szerint éljen, ugyanakkor pedig állandóan ott van benne a kétség, hogy jaj, hát ha megint rosszul döntök, Na most akkor, amikor úgy éljük meg, hogy már megint rosszul döntök, az azt jelenti, hogy tudatában vagyunk annak, hogy egyszer már rosszul döntöttünk, tehát hogy ott más kellett volna választani, és akkor mégis belelépünk, de vajon miért? Hát ez itt a jó kérdés. Na most megnézzük azt, hogy ennek az exnek, bár itt már láttuk, hogy mit szeretne hátrahagyni, de milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan, ennek az exnek milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan, gondol-e rá, és ha igen, akkor hogyan? Ezt kérdezném meg, hogy milyen gondolatai vannak-e gondolatai. Hát nagyon szerette azt, ahogyan ti együtt tudtatok lenni, szeretett néhány olyan, vagy sok, kinél mit, olyan szokást, amit együtt szoktatok csinálni, vagy egyszerűen csak a beszélgetést, vagy ahogyan kommunikáltatok egymással, akár írásban, és pontosan tudja, hogy ennek a megszűnése az milyen nagy fájdalmat okoz, vagy szomorúságot okoz a számodra, mármint, hogy nincs most köztetek semmi, illetve, hogy a kettőtök kapcsolata akár teljesen meg is szűnt. Na nézzük itt megint a tolvajt. Nagyon nagy jelentősége van ennek, úgy látom, ennek a hátrahagyás energiának. És ezt ő nehezen viseli. Láthatóan ő is nehezen viseli. Tudja, hogy te is, de ő is, és ezzel nagyon-nagyon küzd magában, nagyon rosszul éli meg az egészet, nagyon, na mi ez a gyermek? Még megkérdezzük át, ha itt valami jót tervez. Valamit. Hát inkább úgy mondanám, hogy amikor rád gondol, az is eszébe jut, hogy régen, talán a kezdetekkor, kettőtök kapcsolatának a kezdetekor megtapasztalt érzések, azok sajnos már elmúltak, vagy legalábbis eltávolodtatok egymástól. Lehet, hogy az érzések nem múltak el, csak fizikailag távolodtatok el egymástól, és amikor ő az eszébe jut, akkor ettől ő nagyon-nagyon jól érzi magát, ettől nagyon boldog tud lenni, és attól meg nem, hogy most külön vagytok. Na megnézzük, akkor egyébként mit érez a néző iránt, ez az ex, milyen érzései vannak ennek az exnek a néző iránt, mit érez iránta, ezt nézzük meg, mit érez iránta. Ez az ex mit érez a néző iránt? Sokat gondolkodik, az iránt, vagy a felől gondolkodik sokat, hogy ha ő esetleg hazudott neked, akkor
akkor azzal mit okozott. Az is lehet, hogy végre megérti, hogy hazudott neked. Ugye sokszor szoktam mesélni, hogy vannak olyan születési feladatok, hogy embernek rá kell jönni, kinek mire. Például vannak olyanok, akiknek rá kell jönni, hogy azzal, hogy ő mindenkinek meg akar felelni, és mindenkinek a kedve szerint válaszol, azzal bizony sérti a másikat. Mert hogy előbb-utóbb úgy is kiderül, hogy tegnap ezt mondott, ott, itt meg ezt, aztán holnap megint más mond, és ez egy idő után kiderül, és a másik személy ezt úgy éli meg, hogy állandóan hazudik nekem. Pedig ő meg nem így éli meg, mert ő csak azt érzi, hogy ő nem bánthatja meg a másikat. Ez egy nagyon jellemző bizonyos személyiségtípusokra. Más személyiségtípusok meg azt élik meg, hogy nekik muszáj megmondani az őszintét, mert hogy látják, hogy a másik ember nem akar szembesülni a valósággal, és neki mégis muszáj ezért megmondani, mert nem hagyhatja, hogy hazugságban, a saját hazugságában éljen. És akkor ez a két ember például, most csak kettőt mondtam el, hogy két ilyen típusú ember is van, ők nincsenek ennek tudatában, hogy a többi ember az nem ilyen. Mint ahogy az a személy sincsen tudatában, aki nagyon ragaszkodik a meglévő tárgyaihoz, és hiába vagy a házához, vagy ahol lakik, és úgy onnan ő nem hajlandó még jószerivel nyaralni se elmenni, mert neki annyira fontos az a hely, ahol született, vagy ahol él, hogy ő ezért inkább konfrontálódik bárkivel, és tulajdonképpen ez csak most így 2-3 személyiségtípus van, és mindenkinek, mindannyiójuknak az a feladata, hogy ezt felismerje, hogy bizony ezen változtatni kell. Aki ragaszkodik a vagyonához, ragaszkodik a helyéhez, annak meg kell tanulni elengedni dolgokat, meg kell tanulni kicsit lazábbra venni. Aki túlságosan őszinte, annak meg kell tanulni esetleg a diplomatikusabb kommunikációt, és lehet úgy is őszinte, hogy nem annyira nyersen mondjuk mondja el azt, hogy mit lát ő. A másik személynek meg rá kell döbbenni, hogy amit ő csinál, azzal meg a másik embernek, egyiknek is, másiknak is tulajdonképpen ők úgy élik meg, hogy hazudik, és pont amit el szeretett volna kerülni, éppen azt a hibát követi el folyamatosan. Szóval, hogy itt ilyen módon tudja ezt a gondolataiban akár megélni azokat a dolgokat, hogy mi történik. És ez nem jár kellemes érzéssel, azt azért megmondom, amikor ilyenre rájön az ember, de pontosan ezért életfeladat, ez mindannyiunknak, mindenkinek van, kivétel nélkül, mindenkinek van ilyen életfeladata. Aki azt gondolja, hogy nincs, az még nem tartott se, hogy elismerje magának, hogy de nekem ezzel kéne foglalkozni, és valahol érezzük is, hogy mi az, amivel foglalkozni kellene, csak pontosan emiatt a félelem miatt, amit itt is látszik, nem vág bele. Ő viszont ott tart, hogy kezdi felismerni, és nagyon rosszul érzi magát tőle, és reménykedik abban, hogy ezt sikerül valahogy majd kimagyarázni, kibeszélni valahogy, akár feléd, mert lehet, hogy veled kapcsolatosan látta meg először, hogy húha, én veled nem jól bántam, és talán abban reménykedik, hogy megpróbálja majd kidumálni ezt az egészet. Na nézzük itt a gondolatot. Nagyon elveszettnek érzi magát most, így nélküled. Nagyon úgy éli meg, hogy az az ár, ami az átalakulásért fizetni kell, az nem biztos, hogy megéri, illetve nem biztos, hogy azt ő ki akarja, ki tudja fizetni. Mint ahogy mondtam itt, tehát az előbb elsorolt példák, az mindannyiunkban vannak ilyenek, van, akiben erősebb, másikban kevésbé van, de pontosan ettől fél, hogy ez túl nagy ár.
túl nagy dolgot kérnek tőle, nem tudja, hogy ez az élet feladata, valószínűleg nincs itt és nem nézi a videót, mert hogy akkor hallaná, hogy bizony ezt nem tudjuk elkerülni, és mint ahogy az előbb is mondtam, hiába gondoljuk, hogy majd mi másképp csináljuk, mert majd mi döntünk az életünk felől, meg a sorsunk felől, na, ez így nem így működik, és én rengeteget tudnék erről mesélni, hogy engem, hogy az én ilyen jellegű egómat, hogy megleckéztette mondjuk az élet, hogy nem így van az élet, ahogy te gondolod. Ő viszont még mindig itt tart, és megnézzük, hogy mi az, amit, mint ahogy mondtam, szeretnék kimagyarázni, hogy én mit szeretne ő kimagyarázni. Hát tulajdonképpen azt hiszem, hogy ő csak azt szeretné kimagyarázni, hogy ő ebből ne jöjjön ki vesztesen. És itt megint az jön elő, hogy ő tulajdonképpen nem ismeri el, hogy helytelenül viselkedett. Itt még mindig azért szeretné kimagyarázni, hogy ő mégis jól jöjjön ki ebből az egészből. Úgyhogy vannak neki nagyon rossz érzései, nem jól érzi magát, nem akarja megcsinálni ezt az egészet, attól is rosszul érzi magát, amit magában felfedezett, de még mindig ott van benne ez a szikra, hogy tulajdonképpen ő valahogy ki szeretné magyarázni neked, vagy magának, vagy másnak, ez itt bárkire vonatkozhat, de ő szeretné ezt valahogy nyertesen elhagyni ezt a pályát. És akkor megnézzük azt, hogy mire lehet számítani ettől az ex-től a következő 1-2 hétben, a néző mire számíthat a következő 1-2 hétben ettől az ex-től. Lássuk, hogy mire számíthat a néző ettől az ex-től a következő 1-2 hétben. Hát, olyan, mint hogyha a lelkiismeretét szeretné ő hátrahagyni. Tehát, hogy ő, amit mondtam az előbb, hogy ő valahol tudja azt, hogyha kimagyarázom, akkor már megint nem olyan jó az. Olyankor, mikor ilyet csinálunk, akkor kicsit kellemetlenül érezzük magunkat, de ezen próbálja túltenni magát. Azt hiszem, ez lesz a fókuszában a következő időszakban. Na nézzük még ezt a tolvajt. Nagyon-nagyon sok rejtett dolog lehet itt a háttérben, amit ő sem, meg te sem vallasz be, és itt igen, itt van, ez abszolút ezt erősíti meg nekem, hogy akár mindkettőtöknél előfordulhat az, hogy nem néztek dolgokkal szembe. Nem, vagy te például esetleg arra nem nézel szembe, hogy ő neki milyen valós hibái vannak, és azt te benned hogyan van meg, az ő hibái. Egyesek ugye, akik hajlandóak lennének megbocsátani az exnek, azok csak a jó tulajdonságaira fókuszálnak, és a negatívra nem, pedig arra kellene, mert hogy az, amit meg akart mutatni nekünk mindig, és ez lenne a továbblépés, a te továbblépésednek a záloga, hogyha ezzel szembenéznél. A másik, ami lehetséges itt, hogy ő sem mer ezzel szembenézni, mint ahogy az előbb is láttuk, és ez azt fogja eredményezni, hogy továbbra is csak ábrándozik és vár, és nem tudom, hogy mi legyen, és most mit csináljak, és egyesek ugye ilyenkor beállnak az áldozati szerepbe, és elkezdik sajnáltatni magukat, mert hogy ő olyan, de itt erről van szó, hogy neki dönteni kellene. Na nézzük a bírót. Dönteni kellene itt, hogy milyen irányba indul tovább. Akar-e ő tulajdonképpen itt megmaradni abban a régi gondolatvilágában, ami eddig volt, vagy az ő értékeit próbálja megkeresni. És ez a bizonytalanság, ez a döntésképtelenség
Na ez is jellemző lesz a következő időszakra, és hát én ezt nem gondolom, hogy nagyon pozitív, viszont ha tényleg megcsinálja, akkor az tényleg beleállna ebbe, hogy megcsinálja, akkor az nagyon jó lenne mindkettőtöknek. És ha te beleállnál ebbe, hogy megnézed azokat a magadban, azokat a dolgokat, amik ismétlődnek esetleg az életedben, vagy amiket az előbb elmondtam, hogy milyen életfeladatok lehetnek, mert azok ismétlődnek újra és újra, tehát azért jönnek ugyanolyan típusú kapcsolatok az életünkbe, mert hogy erre szeretnék felhívni a figyelmet, hogy lásd már meg, hogy amit eddig csináltál, ott azon változtatni kellene. És nem azt mondom, hogy nem jó, hanem azon változtatni kellene, és itt a lényeg benne, hogy nem kell minősíteni, nem kell rossznak vagy jónak titulálni egy dolgot, hanem azt, hogy ez változtatásra szorul, pont. Ezért vagyunk itt, hogy belássuk azt, hogy ami eddig volt, az úgy meg kell változtatni. És hogy nem azért, hogy most ha ez micsoda szörnyűség, amit eddig csináltunk, és milyen szörnyűek vagyunk, na nem, hát ez teljesen értelmetlen. Úgyhogy ezzel szennyezni a körülöttünk lévő energiákat, hanem sokkal inkább arra, hogy akkor változtassuk meg a dolgokat, és ez látszik itt a következő 1-2 hetes időszakban nála is, és remélem nálad is, és mint ahogy mondtam az elején, hogyha ezt személyesen is meg tudnánk beszélni, vagy meg szeretnéd beszélni, akkor nyugodtan, vagy szeretettel várok mindenkit. A regisztrációhoz a link ott van a leírásban, ott még bővebben elolvashatjátok, és addig is, ameddig nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, de köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek ezeket a videókat, köszönöm a lájkot, a kommentet, és minden interakciót, feliratkozást, ezzel támogatjátok a csatornát is, és tulajdonképpen remélem, hogy hasznos dolgokat is át tudok adni a számotokra. Na, sziasztok!